Remélhetőleg hallottál az SMMA, illetve SaaS business modellekről, amelyek szerintem messze a legjobb business modellek kezdőknek, pláne Magyarországon. A következő 9 percben pedig kifejtem a legjobb ügyfélszerző módszert kezdőknek. Magyarán, hogyan tudsz online úgy pénzt keresni, hogy akár pár napon belül már ügyfeleid vannak, és be is indult a bizniszed. Jó szórakozást! Üdvözöllek! Ebben a videóban lépésről lépésre kifejtem a legjobb ügyfélszerző stratégiát kezdőknek. Ha nem tudnád, én online keresek pénzt a SaaS business modellel, ami azt jelenti, hogy software as a service, tehát hogy cégeknek szoftvert adsz át. Ezen belül is én a no-code SaaS csinálom, magyarán programozás nélkül, vagy bármilyen infótudás nélkül csinálok szoftvereket, amiket értékesítek. És én ezzel a business modellel a nulláról 90 nap alatt felmentem havi 1 millió forintra csak Magyarországon. Na, és szerintem a legjobb módja annak, hogy ügyfeleket szerezzünk az elején, az pedig nem más, mint hogy ingyen weboldalakat csinálunk a cégeknek. Persze felmerült benned, hogy ingyen weblapokkal én hogy fogok pénzt keresni, pláne hogy fogok felmenni 90 nap alatt nulláról havi 1 millió forintra Magyarországon. Pontosan ezt fogom neked kifejteni. Magyarország szerencsére nagyon le van maradva a szoftverek és bármilyen weblapok tekintetében. Viszont egyszerűen tudsz olyan vállalkozásokat találni, akinek nincs weboldala, olyat pedig akinek van, de gagyi weboldala van, az pedig nagyon egyszerűen tudsz találni. Na most két gyors példát hozok, nekem ők voltak az első kettő ügyfeleim. Az egyik az egy szépségszalon a 13. kerületben, láthatod, hogy ez volt a weblapja, és a helyzet az, hogy ő futtatott Google hirdetéseket is. Hát belegondolhatsz, hogy tök sok pénzt elköltött Google hirdetésekre, és ebből csináltam egy ilyet. Persze nem azt mondom, hogy kurva jól néz ki, de sokkal-sokkal jobb, mint az előző. Ugyanilyen például a Margit-szigeti elektromos kiskocsik is, az a baj, nem tudom már bemutatni az eredeti weblapját, de valahogy így nézett ki. De még ennél is kutribb volt, és ebből csináltam egy ilyet, hiszem kifejezetten jól néz ki. Megint csak hozzáteszem, hogy nem kell tudnod programozni, tehát én bármilyen weblap fejlesztés tudás nélkül nagyjából 2 óra alatt csináltam meg ezt a weboldalt, ez pedig szerintem egy ilyen óra alatt. Még most hozzátenném, hogy mind az Anita Szalomnak, mind pedig ennek a Margit-szigetes kocsibérlésnek a weboldal az csak egy trójai falu volt. Komplett szoftvert adtam el mind a kettőnek, de erre mindjárt rátérek később. Szóval az első dolog az lesz, hogy neked kell találnod egy szomorú embert, akinek nincs weboldala, vagy van weboldala, de ez nagyon gagyi. Második pont, hogy ezt az embert boldoggá teszed, az, hogy adsz neki egy jó weboldalt. Harmadik pont, eladod neki a szoftvernek a többi részét. Vagy erre mindjárt rátérek, hogy pontosan mit tudsz egy ilyen vállalkozásnak eladni. Illetve te semmilyen szoftver tudással hogyan tudsz neki eladni egy olyan szoftvert, amiről havidíjat fog fizetni neked. Na akkor első pontként hol fogunk találni szomorú embereket, akiknek nincs weboldala. Akár a Google Maps-en is tudunk találni potenciális ügyfeleket, mint beírom azt, hogy étterem, és keresünk olyan éttermeket, aminek szar weboldala van. Annyit tudnék hozzáfűzni, hogy ne Pesterzsébetlán, Kőbányán, Csepelen, ne az ilyen helyeken keres potenciális ügyfeleket. És valószínűleg ők nagyon vevők lesznek arra, hogy csinálják egy fasz a weboldalt, de a későbbiekben nem lesznek vevők arra, hogy eladj nekik egy AI szoftvert. Ugyanúgy ne a belváros legmenőbb helyen keres, mert ott meg olyan éttermeket fogsz találni, akik nem nagyon fognak veled szóba állni. Szóval lehetőleg ilyen közepesen menő éttermeket keres. De szerintem sokkal-sokkal jobb Facebookon keresni embereket. A keresőbe beírsz bármilyen iparágat, mondjuk szépségszalon, és rákattintasz arra, hogy csoportok. Láthatod, hogy rengeteg csoport van, több ezer taggal. Ez mondjuk egy nagyon jó csoport, de ez is például tűnik szépségipari szakmai csoport 4300 emberrel. Nyom rá az összes, hogy be szeretnél lépni, és miután beléptél, írd be a csoportba. Most fontos, hogy ne nagyképűen beírd, hogy kurva jó weboldalakat tudsz csinálni, akár ingyen, hanem kér segítséget az emberektől, vagy te mondjuk egy egyetemi hallgató vagy, és muszáj neked weblapokat csinálnod, ki az, aki tudna nekem segíteni. Az emberek imádnak segíteni az embereknek, pláne, hogyha ők is profitálnak belőle. Például ez egy jó szöveg lenne, tehát kinek kéne egy ingyen weboldal, weblapfejlesztést tanulok, és szeretnék fejlődni. Akár csatolhatnál képeket arra, hogy milyen weblapokat csináltál, az is megnövelni ezt az egészet. Mindegy, én ezt most beküldtem, és biztos vagyok benne, hogy sok ember válaszolni fog erre. Természetesen más oldalakról is megfoghatod a dolgot. Nem kell feltétlenül ingyen weblapokat csinálnod, adhatsz nekik mondjuk ingyen AI chatbotot is. Ki szeretne egy ingyen AI chatbotot a weboldalára, weblapfejlesztés tanulok, és szeretnék fejlődni. Több tucat csoportba beírsz, nagyon sok iparágba, magyarán több száz csoportba beírsz, akkor simán lesz 20 jelentkeződ, aki azt mondja, hogy jó. Na most, tehát viszonylag egyszerűen tudsz szomorú embereket találni. Ezután most az a dolgunk, hogy boldoggá tegyük őket, tehát csináljunk nekik egy fasz weblapot, vagy egy AI chatbotot. Na most ezen az egész szaszon belül, tehát hogy szoftvereket adsz egy cégeknek, sok
szoftvert tudsz használni, de a GoHighLevel-t használom. Azt gondolom, hogy jelenleg a piacon ez messze a legjobb no-code SaaS. Tehát ez olyan szoftver, amiből tudsz csinálni szoftvereket, anélkül, hogy nagyon értenél az infóhoz, vagy tudnál programozni. Na, most létre is hoztam a szoftveren belül egy új fiókot, az neve egy tutoriál, és itt a szájtokon belül a websájtoknál vagyok, itt tudok új weboldalakat csinálni, rákattintok arra egy új weblap, és ki tudom választani, hogy teljesen a nulláról, vagy pedig egy sablonból válasszam ki. És itt rengeteg sablon között tudom elkezdeni magát a weblapnak a készítését. Jó, ez most jó lesz. Legyen most egy ilyen kávézós téma. És ez a weboldal, ez igazából készen is van. Megnézed, egész jól néz ki. Nyilván itt most nem az ügyfelek a képei vannak, illetve ilyen sablonszövegeket lát, de itt a szoftveren belül mindent át tudsz írni. Jó, most egy 5 perc alatt egy kicsit átirogattam a dolgokat. Igazából szerintem jól néz ki a dolog, bár eddig is jól nézett ki. Egyszerű, szomorú embereket találni, akiknek nincs weblapja, nincs AI chatbotja, igazából bármit adhatunk itt. A lényeg az, hogy adjunk valami ajándékot az embernek, amitől ő nagyon-nagyon boldog lesz. És ezután most jön igazából a kulcsfontosságú lépés, 2-3 hét múlva eladjuk neki a szoftver többi részét. Na most mi az, amit például egy szépségszalonnak, egy kávézónak, vagy egy fogászatnak, vagy egy bármilyen cégnek el tudunk adni. Minden egyes iparágnak nyilvánvalóan más-más funkciókat tudunk eladni, maradjunk mondjuk a szépségszalonnál. Na most egy olyan szépségszalonnak, minek nincs vagy gagyi a weblapja, valószínűleg nincs online időpontfoglaló rendszere. Ezen kívül tudunk neki adni e-mail, SMS, illetve értékelési kampányokat. Egy gyors példa, tehát ha valaki foglal mondjuk egy időpontot, akkor az időpontja után 2 órával kap mondjuk egy SMS-t, légy értékelj minket, elégedett a szolgáltatással, blablabla. Ez például egy értékelési kampány. Egy emlékeztető arról, hogy van egy időpontod, az már mondjuk egy e-mail kampány. Ezen kívül tudunk neki adni ilyen AI dolgokat, tehát például be tudjuk állítani az összes értékelésére automatikusan válaszol az AI, vagy például el tudjuk neki adni azt, hogy az összes beérkező üzenetére, akár Facebookon, akár Instagramon, akár TikTokon, akár Google-on, vagy akár SMS-en, e-mailen, azokra válaszoljon az AI. Méghozzá egy fasságot mondjam, hanem megfelelő tudásbázis alapján válaszoljon ezekre. Hozzá tudunk adni a weblaphoz egy AI chatbotot. Ezen kívül el tudunk adni nekik egy CRM rendszert is. Ez azt jelenti, hogy az összes beérkező üzenetük, tehát például Google értékelés, TikTok üzenet, Instagram DM, az mind egy csatornába folyjon. Ha ez a szépségszalon, ez aktív sok social médián, akkor ez nekik nagyon nagy érték lehet. Ezen kívül el tudunk adni nekik például ilyen AI, hirdetéskezelő szoftvert, és biztos van még egy-két dolog, amit el lehet adni egy szépségszalonnak. A lényeg az, hogy egy közepesen nagy szépségszalontól simán el tudsz kérni azért havonta 75 000 forintot. Igazából egy nagyobb szépségszalontól, ahol mondjuk dolgoznak 5-en, simán el tudsz kérni azért 150 000 is, ha belegondolsz, időt, energiát spórolsz, illetve több pénzt is hozva nekik, de feltételezve, hogy ennek a szépségszalonnak nem volt weblapja, vagy nagyon gagyi volt, valószínűleg nem egy nagy szépségszalonról van szó, de például, hogyha azt írod be a csoportba, hogy egy ingyen AI chatbotot kérsz, akkor már lehet, hogy meg tudod győzni a nagyobb szépségszalonokat is, akiktől simán tudsz kérni 150 000 forintot. A lényeg az, meg tudsz győzni még 10 céget, akkor simán tudsz keresni havi ilyen 1 millió forintot. Na most, én nem mondom azt, hogy minden egyes szépségszalonnak, vagy napelem cégnek, akinek adsz egy ingyen weblapot, vagy csinálsz neki egy AI chatbotot, annak majd pár hét múlva el tudod adni ezeket a funkciókat, de mondjuk minden 10-nek biztos. Amit ha belegondolsz, tehát ahhoz, hogy magyarán keres havi 1 millió forintot, tehát hogy legyen 10 céged, az akkor kell csinálnod 100 ingyen weblapot. Egyébként ez a 100 ember szerintem egyáltalán nem elérhetetlen. Mondom, hogyha konzisztensen sokat posztolsz Facebook csoportokba, illetve hívogatsz embereket, nagyon egyszerűen tudsz találni 100 olyan embert, akinek most weboldala van, vagy nincs. Vagy amit mondtam, ez az AI chatbot is egy nagyon érdekes dolog lehet. A kérdésed van, hogy például hogyan kell AI chatbotot csinálni, vagy hogyan kell ezt az egész szoftvert használni, vagy mi is az egész, akkor ajánlom neked ezt a nem listázott videómat. Benne a 45 perces videóban kifejtek mindent lépésről lépésre, mi az a SaaS business modell, mi az a szoftver, illetve hogyan tudod te is egy per egy lemásolni azt, amit én csináltam. Ennek a hosszú videónak a linkjét pedig leteszem a leírásba. Ciao.